Milyennek látja a hazai gasztronómiai helyzetét? Változatosnak. Vannak feltörekvő jó kezdeményezések, vannak, amik én azt hiszem, hogy tehát a hagyományokat ápolja, és egy picit mondhatnám, hogy tehát egy kicsit itt a gasztronómia, nálam a közétkeztetés is beletartozik, azt egy picit gyengének találom. Egyetem mit tart a gasztronómia legnagyobb előnyének és hátrányának Magyarországon? Hát legnagyobb előnyének az, hogy fejlődik, tehát fejlődik alapanyag szintéren, mert visszapörgetjük egy kicsit az időt. 10-15 évvel ezelőtt akkor bementünk egy bevásárlóközpontba, ha volt már bevásárlóközpont, akkor ugye nem láttunk ekkora halválasztékot, nem láttunk ekkora fűszernövény, fűszerválasztékot, ugyanez az zöldségek, gyümölcsének területén. Ez egy nagyon nagy fejlődés. Nagyon nagy fejlődés szintén tehát a gépipar, ami mostanában tehát már azt mondom, hogy a legújabb technikák tehát megjelennek éttermekben és az oktatás területén az iskolában. Hátrányának azt, hogy még ezt kell tudni kezelni, büszkének kell lenni a magyar alapanyagokra, azokat kell legjobban tehát beintegrálni, tehát az új korszerű gasztronómiába. A hagyományos és új technológiák mennyire zárják ki egymást, vagy mennyire erősítik és mennyire elterjedtek Magyarországon? Hagyományos és új technológia. Szerintem tehát a hagyományos technológia nélkül nincs új technológia. Tehát addig még egy szakács nem tudja, hogy mi az, hogy pörzsrétek, nem tudja azt, hogy hogyan kell tehát főzni, sütni, addig nem tud új konyhatechnológiát sem alkalmazni. Hogyan képzelhető el a szakma megújítása? Megújítása oktatás terén ott látom azt, hogy a tanulók legyenek tisztában az alapanyagokkal. Első időszakban ismerjék meg, hogy hogyan viselkednek a húsok, mennyire fontos a fűszerek, mennyire fontos a jó konyhatechnológia, a jó gépek, és így lehet megújulni. Sokszor hangoztatta, hogy mekkora nagy szükség van a szakképzés megújítására, megreformálására. Hogy látja a szaktárcával és a különböző szervezetekkel ez ügyben sikerült előrelépni, vagy mit vár a jövőben? A megújulás az ugye kezünkben van. Tehát a jövő nemzedéke, akik kijönnek az iskolákból, szerintem azoknak kell legjobban tehát felkészültek lenni. És ugyanazoknak a kollégáknak, akiket ők oktatják. Megnézzük a mostani tankönyveket, még géplistában sem találjuk meg azokat, amelyekkel most már éttermen szinten tehát dolgozunk. Ezért tehát nehezen elvárható, hogy a kikerülő diákok már napra készek legyenek. Szaktárcával hát én azt hiszem idáig túl sok kapcsolatát nem volt, nagyon nem figyeltek oda, hogy a munkáltatók, vagy akár a szövetség is, tehát hogy mit mond. Azt mondták, hogy tehát minden rendben van, tehát jól működik. Mi nem ezt tapasztaltuk. Mi azt tapasztaltuk, hogy a képzőintézményekben, tehát a kollégák, azok nagyon jó kollégák, de különböző tréningeken kell, hogy részt vegyenek, hogy megismerjék az új konyhatechnológiát, ugyanúgy az új alapanyagokkal. Nagyon sok tréningen szintén a diákoknak is részt kell, hogy vegyenek, hogy ők is tehát lássák azt, hogy tehát mi az életben. És én azt hiszem, tehát ez vezet oda, hogy tehát meg tudjunk tehát újulni. Mi a véleménye a mesterképzésről? Én azt hiszem azt, hogy kétféle mesterképzés folyik ebben az országban. Én ezt nem tartom tehát jónak. Sokkal egészségesebbnek tartanám, hogy ezt a mesterképzést egyesítenénk, mindegyik versenyeknek, továbbképzéseknek kreditpontjai lennének, akkor mindenki tudná, hogy elér durván mondjuk 1000 kreditpontot, az mire jó? Tehát az arra jó, hogy egy mester előszobának, tehát hogy utána még elvégez egy fél éves továbbképzést, ami állhat egy kis gazdasági számításból, állhat egy kis pedagógiából, és utána egy nagyon kemény tehát szakmai munkából, és utána kell, hogy egy mester munkát tehát letegyen, és nem az, hogy egyszer leteszi, hanem ezt lehet, hogy azért egy 5 évente egy picit fel kell frissíteni, azért, mert rohan a világ, rohannak az eszközök, az alapanyagok, tehát újulnak, új konyhatechnológia, ezt mindig azért tehát meg kell védeni. Én ezért támogatom azt, hogy egy picit ebben is tehát új tárgyalások, új alapokra kell tehát helyezni az egész mesterképzést. És az iskolák anyagi helyzete és egyáltalán az alapanyag felhasználás nehézségei mennyire
nyomják rá a bélyegét az oktatásra? Iskolák anyagi helyzete. Ez mindig elszomorít, hogyha egy iskolai igazgató nekem azt mondja, hogy tehát nincsen pénz. Felteszem mindig, hogy egy adott településen, egy adott megyében kell-e például 5-6 iskolának ugyanaz hogy szakácsot, cukrászt, pincért képezni, vagy lehetne egyet, és azt teljes mértékben, tehát a szakma elvárásának tehát megfelelően. Nem tudom azt elfogadni, hogy sertéshússal helyettesítik a marhát, a vadhúsokat, mert azt mondják, hogy azt nem tudják megfizetni. A szárnyasoknál, a vadszárnyasok házi szárnyasokkal, de ezt mondhatnám a halaknál is. Meg lehet nézni, hogy tehát pontyot, esetleg hekket, mennyit vásárol egy iskola, ebből csodákra képes. Tudnak lazacot, tudnak fogast, tudnak harcsát készíteni. Szerintem nem erről szól. De ez csak ugye a szakácsolna. Mondhatnám ezt ugye a cukrászoknál. És a másik tragédia számomra a felszolgáló képzés, tehát a pincérképzést. Egy-két iskolában, de vannak azért tehát tisztelt a kivételnek. De a többség sajnos úgy elő tudja adni, és úgy tudja oktatni azokat a borokat, hogy ki sincsenek bontva. Úgy tud róla mesélni, hogy az félszáraz, az édes, a szárazbor, hogy annak milyen illata van, hogy parafadugót nem veszik ki, mert azt mondják, hogy tehát nincs arra lehetőség. Én nem azt mondom, hogy alkoholistákat kell képezni. 18 éven betöltöttek, akik laborgyakorlaton, tehát nyugodtan megtanulhatják, hogy annak a bornak mi a hibája. Mert most egy végzős tanulót kibontok egy palack bort, nem tudja azt, hogy most az ne adj Isten dugó, vagy hordóízű, vagy ne adj Isten valamilyen kémiai hibának megfelelően, mert nem tanulta. Én azt hiszem, ezt az iskolában kell. Tehát azt sem fogadom el, hogy majd a gyakorlati helyen. A gyakorlati hely az, hogy ott gyakorolja a szakmát, de az iskolában kell megmutatni. Nagyon kevés helyen tapasztalom, hogy az ételekkel és az italokat párosítják, tehát a szakács és a felszolgáló munka tehát együtt van. Ott meg kell kóstolni tehát a valós alapanyagból készült ételeket, a valós italokkal, és ugyanez vonatkozhat egy másik hungarikumra, ami szerintem tehát nagyon nagy érték, ez a pálinka. Hát hihetetlen egy érték, és nem csak 2-3 óra hosszát kell róla beszélni, hanem igen, tehát szerintem tehát nagyon komoly tananyag kell, hogy legyen. Az elmúlt időszakban az egyik étterem megkapta a Michelin csillagot mindennek. Milyen hatása lehet a hazai gasztronómiára? Először is gratulálok a étteremnek és az ott dolgozó kollégáknak. Én azt hiszem tehát, hogy a volt szocialista országok közül, mondhatom ezt így, tehát megkapni egy ilyen díjat a legnagyobb kitüntetés. Ez bízok benne, hogy a fiatal kollégákat és a különböző, tehát éttermeket üzemelő kollégákat presztízsként fogja ez értékelni, hogy ebben a kis országban is lehet nívós ételeket, italokat, tehát felszolgálni a kedves vendégeknek, hogy még egyszer szívből gratulálok. Egy interjújában említette, hogy 50%-kal szeretné emelni a szervezet tagjainak számát. Hol tart ebben a folyamatban? Ebben a folyamatban az 50%-ot sajnos nem sikerült teljesíteni, de azon vagyunk, mert az iskolákat szeretnénk azt megszólítani, hogy a diákok tehát legyenek tagjaink, és most már tehát 8 iskola van, aki megfogadta tanácsainkat, és egy picit én azt hiszem, hogy így tudunk megszólítani mi is diákokat. Nekik ideig úgy volt, hogy 10 főre kaptak egy szakmai újságot, mi eljuttatunk most már, tehát akik tagjaink, diákok névre szólóan, hogy egy picit élő munkában hozzuk be tehát a szövetséghez. Ez a folyamat még hátra van, hogy a tagjainkat egy picit tehát növelni tudjuk. És milyen programokat, képzéseket, továbbképzéseket szerveznek? Ebben az iskolai rendszerben elindult a szomelié képzésnek a bemutatása, különböző új konyhatechnológiáknak a megjelenítése. Ehhez mondhatom azt, hogy nagyon jó partnereink vannak, beszállító támogatók, akik biztosítják az alapanyagot. Egy másik ilyen szintén tréning és képzés keretében Hungexpo-val kötött együttműködésünk, hogy létrejön egy konyha tréning központ, ahol már most a Magyar Nemzeti
válogatott, magyar katonai válogatott és ifjúsági csapat elkezdte a felkészülését. Ezt is fontosnak érzem, mert idáig tehát az ország különböző helyein voltunk, ami példaértékű volt, hogy befogadtak bennünket, gyakorolhattunk. Most lényegében egy saját kis területen, és amikor lesznek a hoventa, akkor négyzetméterre pontosan, tehát fel lesz építve az a versenykonyha, amelyikkel kollégánként a nemzetközi versenyen is szerepelnek, bízva abban, hogy még jobb eredményt fognak elérni. És milyen a kapcsolat a többi szakmai szövetséggel? Én mondhatom azt, hogy élő kapcsolatunk van, bízunk abban, hogy közeljövőben, tehát együttműködéseket is írunk alá, tehát nem csak aláírjuk formalitásra, hanem tényleg tehát közösen dolgozunk, mert én azt hiszem, tehát így érhetjük el a közös célt, akár tehát a versenyeken, akár a továbbképzésben, és akár tehát a mesterképzés területén is.